csak a céges részvényekből való nyereségem az több volt, mint a teljes eddigi portfóliómnak az idei nyeresége, sőt szerintem lehet, hogy még a teljes nyereségénél is több volt, de azért az olyan érzés volt, mint amikor az ember megnyeri a lottót, és hirtelen azt mondják, hogy oké, akkor most milliómos vagy. Ez picit olyan, mint a blackjack játékban az insurance, a biztosítás. Ha holnap azt mondanám, hogy akkor egy forinttal többet se rakok, vagy egy dollárral többet se rakok a portfólióba, ott lesz ez a készpénzként működő kötvényláb, amiből aztán lehet újra részvényeket venni. Az egyik tanulság az volt, hogy a költségvetés az január 9-én elcsúszott, mert akkor döntöttem el, hogy át akarok költözni egy nagyobb lakásba. Szóval 9 napot élt a költségvetés. Üdvözlök mindenkit az újabb Zsugazsonglőrök adásban. Visszatértünk, szerencsére hamarabb, mint ahogy azt gondoltam. Ezt köszönhetően az előttem ülő Sanyó Ádámnak, aki a mai vendégem lesz. Köszönöm a meghívást. Szia Ádám! Hát igazából te már itt mondhatni régi motoros vagy, már nem először jössz, te vagy az első visszatérő a Zsugazsonglőrök podcastbe, és hát nyilván adja magát, hiszen az az adás, ami igazából arról szólt, hogy te nulláról hogyan jutottál el egy olyan 113 millió forintos vagyonig, amivel megcéloztad a FIRE-t, vagyis a korai nyugdíjat, tehát hogy idő előtt mehess nyugdíjba, és élvezhessd az életed úgy, ahogy azt te elképzeled saját magadnak. Ez az adás iszonyat nagyot ment. Kb. Hát most jelenleg azt néztem, hogy a 45 000 nézettség fölött volt, és a Zsugazsonglőröknek is igazából ez volt a szikra, ami belobbantotta annó, tehát örülök, hogy segíthettem. Igen, így utólag is köszönöm, hogy akkor eljöttél, és ennyire transzparensen meséltél. És hát nyilván, mint ahogy Hollywoodban is, amikor ugye van egy kasszát robbantó film, akkor mindenképp kell a folytatás, a második rész. Úgyhogy így egy év távlatában gondoltam, hogy akkor rád írok, hogy mi újság, és hogy jönnél el beszámolni arról, hogy milyen volt az elmúlt egy év, mi minden történt veled, és hát tök jó, hogy ilyen hamar tudtál jönni, úgyhogy ezt köszönöm is neked. És hát csak így, hogy kicsit betekintést adjak abba, hogy amúgy a mostani adásban miről is lesz szó. Hatalmas lépést tettél az elmúlt egy évben a FIRE-höz, és tényleg már igazából csak egy év van hátra, hogyha így jól értettem a beszámolódból, amit eddig láttam, és most már egy ilyen 200 millió forintos vagyonnál tartasz. Úgyhogy erről fogunk most beszélni ebben az adásban, de hát érdeklődöm, hogy egyébként így az elmúlt egy évben, így akár így az előző FIRE adásnak köszönhetően, hogy mi történt veled, hogy élted meg ezt az évet, akár így milyen benyomások értek így a beszélgetésünk után, vagy voltak egyáltalán? Tényleg köszi, hogy erről beszéltünk újra, mert nekem nagyon jó volt a múltkori beszélgetésünk is. Igazából azt tetszett benne a legjobban, hogy végre tudtam egy olyan környezetben nyíltan beszélni a pénzügyeimről, ami szerintem mindenkinek egy ilyen lehetőségként, vagy ilyen potenciális példaként ott van, hogy igenis fel lehet építeni nulláról egy vagyont, és utána többen egyébként meg is kerestek, hogy segítsek nekik. Sajnos ezt jelenleg még nem tehetem meg, mert a munkám az köt ahhoz, hogy azzal foglalkozzak, de nagyon szeretném, hogyha a jövőben formálisan vagy informálisan erről többet tudnék beszélgetni emberekkel, vagy akár csoportosan. Ezt még én se igazán tudom, hogy szeretném csinálni, de maga az adás, meg annak a utórengései bennem felébresztették azt az igényt, hogy jól döntöttem, hogy én erről nyíltan beszéltem, és nagyon örülök, hogy tényleg most már, hát nem egészen egy év, egy kicsit több, ilyen jelenleg szerint olyan 16-18 hónap van még a FIRE dátumomig, de ez egy mozgó dátum, de sokat már valószínűleg nem fog mozogni, köszönhetően annak, amit ugye az adás elején is említettél, hogy nagyon jó volt a tavalyi év, szóval én boldog vagyok a tavalyi évvel. Ez tök jó, hát igen, akkor azután az adás után mi is így több e-mailt kaptunk, akik próbáltak, vagy hogy mondjam, kérték a te elérhetőségedet, hogy beszélhessenek veled, tehát az biztos, hogy sokakban valamit megmozgatott. Én úgy gondolom, hogy azért sokszor egy bizalmas körben is nehéz a pénzügyekről beszélni, tehát akár családi körben, barátok között azért sokszor ez a téma elég
sokakat kellemetlenül érint, de hogy tök jó, hogy ezt ennyire transzparensen kirakod, és minden ott van, és lehet konkrétumokról beszélni, és látszik, hogy ez sokakat meg is ragadott. Nyilván valaki ebben látta a lehetőséget, hogy ebből be tud emelni a saját életébe, valakit egy kicsit szembesít, ilyenkor rossz érzést tud kelteni benne, hogy számára esetleg ez nehezebben megy, de hát bízunk abban, hogy az az adás, és aki még nem látta, szerintem érdemes, nézze meg ez az adás is tud valami olyat adni, amit mindenki be tud építeni a saját életébe. Nyilván itt minden, ami elhangzik, azt azért az saját egyénnek magára kell szabnia, úgyhogy ezt így rögtön így az elején gondoltam leszögezni. Ez egy jó, szerintem egy jó disclaimer, abszolút egyetértek. Igen, mi nem válunk felelősséget semmiért, természetesen minden, ami elhangzik, de ha találtok olyat, akkor építsétek be. Nyugodtan. Jó, szerintem akkor rögtön térjünk át is a lényegre, a portfóliódra, hogy hogyan alakult az elmúlt egy éved. Azt láttam, itt ugye van ez a híres FIRE csoport, ahova te évente ki szoktad posztolni a portfóliódnak a teljesítményét, egy hosszabb beszámolóval, hogy hogyan állsz, és akkor hát ezt meg is jelenítjük itt, hogy 2015 óta ez hogy változott, és most jelenleg hogy áll, és mesélj egy kicsit, hogy itt azért egy elég meredek emelkedést látunk ezen a grafikonon, így a vagyon növekedésben, és már tényleg ez is elképesztő belegondolni, hogy tavaly, amikor itt beszélgettünk, akkor 113 millió volt, most meg 200, hogy mi történt? Hát most viccesen azt mondanám, hogy a tőzsde történt, tehát hogy így részben ez annak volt köszönhető, hogy egyszerűen jó éve volt a piacoknak, most már zsinórban, hát a 22-es évet leszámítva 6.-7. éve, tehát így picit olyan a tőzsdei befektetők élete, mint aki lakást vett Magyarországon 2013 óta, hogy egyszerűen nem tud hibázni. Hát itt ugyanez van, hogy azáltal, hogy az ingyen pénz korszaka azért elég szépen átnyúlt így a Covid utáni időkre is, meg mellé az infláció is, de azok, akik rendelkeztek befektetésekkel, azok majdnem bármit is vettek, azok pénzt tudtak keresni. Én is ebbe a szerencsés nagyobb csoportba tartozok. Alapvetően egyik növekménye a vagyonomnak idén abból adódott, hogy voltak tech részvényeim, illetve ugye az S&P 500-ban fő ETF-ben a vagyonom körülbelül negyede, és ez a két nagy szegmens tudott annyit növekedni, meg tudott annyit romlani a forint, hogy most így kicsit csúnyát mondjak, hogy már önmagában azzal, hogy dollár alapúak a megtakarításaim nagy részei, ezzel én több mint 10% vagyonnövekedést elértem. És itt már is kitérnék arra, hogy ez miért fontos nekem. Nekem van egy olyan jövőbeni, hogy mondjam, félelmem, hogy a forint értékállósága az nem mindig lesz garantálható, vagy hát igazából látjuk, hogy 2019 óta azért egy elég rossz pályán mozog, vagy 2019 vége óta, és pont a dollár alapú, meg euró alapú befektetések azok, amik ezt részben tudják kompenzálni. Hozzáteszem azért forintban, aki kamatot akart kapni, persze a prémium magyar állampapírral nagyon jól járt az elmúlt 2 évben, de ez nem minden esetben tudta azt kompenzálni, hogyha ugye a forint meredeken esett. Ez az egyik része ugye a vagyon növekménynek, a másik része pedig majd valószínűleg egy külön téma lesz, feltételezem, az pedig a céges részvényeimnek az eladása. Igen, hát még egy gondolatot ráfűzve, hogy igen, ez például, ahogy mondtad, hogy a prémium magyar állampapír az önmagában is már egy nagyon jó hozama volt, legalábbis a régebbi sorozatoknak, de pont 2 adással ezelőtt, mikor én is mondjuk a saját portfóliómat behoztam példának, akkor ott látszódott, hogy persze az a 17-18%, amit el lehetett érni vele forintban, az jó, de ha összehasonlítjuk azokkal, amik neked is itt látom, és ezt majd szintén kivetítjük, hogy az elmúlt 4 hónapban mikből állt a te portfóliód, úgyhogy ezt valószínűleg most a hallgatók, vagy akik néznek YouTube-on, meg már Spotify-on is lehet nézni, ezt látják is, ugye itt S&P 500 meg Nasdaq ETF-ek vannak legnagyobb rész, legalábbis főleg, ha így a szeptemberi oszlopot nézem, és ha megnézzük, hogy forintba ezek mennyit nőttek, én emlékszem, hogy akkor ez tavaly év végén, így december év végén ilyen 30% fölött volt. Mind a Nasdaq, mind az S&P 500. Igen. És ennek egy nagyon nagy része az, hogy egyébként is a tőzsde emelkedett,
illetve a forint gyengülés, ami egy, hát valószínűleg ez nem csak a mi félelmünk, hanem én már azt látom, hogy így Magyarországon ez már egyre többek félelme, és egyre többet keresik talán ezt a deviza alapú befektetési formákat. Igen. Hogy akkor azt jól értem, hogy neked továbbra is azért ugye a forinttal szemben devizában tervezett tartani a befektetéseidet a jövőben is? Hát a rövid távon mindenképp, illetve hát azért annyi forintra mindenképp lesz szükségem, hogyha tényleg sikerül a FIRE úton elindulni, vagyis a végcélhez megérkezni, és utána a post-FIRE életet elkezdeni, hogy azért forint likviditásra lesz szükségem, tehát valamennyi forintom mindig lesz, csak hosszú távon azt gondolom, hogy egyszerűbb az, hogyha dollár és euró alapon van minden. Egyébként a portfóliómat most már elkezdtem 2 devizademben követni, tehát euróban és forintban is számolom, pont azért, hogy látszódjon az, hogy hiába a költéseim azért azt hiszem, olyan 80%-a még mindig forintban van, de jó az, hogyha tudjuk, hogy amúgy az euróban is mennyit ér. Mert az egy picit jobban ki is fejezi a tényleges érték növekedését. Tehát pont az árfolyam romlás, az picit jobban szűrve van benne, bár azért tegyük hozzá, hogy a dollár is erősödött az euróhoz képest egy 5-6%-ot talán, tehát hogy azért ott is volt egy növekmény annak köszönhetően, hogy az amerikai gazdaság nagyon jól teljesített. Igen, a forintban megnézem meg egészen elképesztő. Az meg 10%, így van. Igen. Hát én még azt látom ki a számaidból, hogy itt azért neked a portfóliódnak lett egy állampapír része, és az nem is magyar állampapír, ugye legtöbben, amikor az állampapír meghallják, akkor rögtön arra asszociálnak, de én azt látom, hogy te főleg ráadásul amerikai állampapírokba kezdtél el elcsoportosítani vagyont, hogy ennek mi az oka, hogy emögött már van egy olyan tényező, hogy mivel közel a maga korai nyugdíj, a FIRE, ezért valami biztonságosabb befektetési formát kerestél? Alapvetően ez a fő indoka, illetve a másik indoka az, és most picit lehet szakmai leszek, úgyhogy előre is elnézést kérek. A FIRE út vége felé most elkezdtem az iránt érdeklődni, hogy is működik pontosan ez a 4%-os szabály, amiről ugye az előző adásban beszéltünk, és azt az információt találtam. Bocsánat, csak gyorsan még zárójelbe azok, akik talán így először hallgatnak, vagy nem emlékeznek az előadásba, de hogy a 4%-os szabálynak az a lényege, hogy a tőkének a 4%-át élheted fel. Per év, igen. Tehát ebbe benne van az, hogy az már az inflációval számol, és az a fölött az nagyjából biztosítja azt, hogy maximum a reál hozamodat, tehát az infláció feletti hozamot használod fel, és a meglévő tőke az nem veszít az értékéből, és ha 4%-os szabállyal számolunk, ugye van ez a Trinity Study. Igen, Trinity Study, de hogy az, amikor ki kell számolnod, hogy egy évben mennyi a megélhetési költséged, és akkor a felszorzat 25-tel, akkor tudod, hogy az a FIRE tömeg, igen, a FIRE számod, amit el kell érni, és akkor te ez az, amit magadnak kiszámoltál, és ez az, ami fele haladsz, vagy már ott vagy, de hogy ez az a minimum összeg, ami kell ahhoz, hogy a korai nyugdíj megtörténhessen, és akkor így zárójelbe zárva. Zárójelbe zárva, illetve rögtön ki is nyitva, hogy ez a minimum összeg feltételező bizonyos piaci mozgásokat, és pont az, amivel kapcsolatban elkezdtem most nem is olyan rég, tényleg 1-2 hónapja beleásni magam. Van egy nagyon jó német fickó, akinek van egy saját blogja, ő hedge fund managerként dolgozott Amerikában, és azt hiszem 44 vagy 45 évesen lett FIRE. 20 év után azt mondta, hogy ő más pénzét már nem szeretné kezelni, inkább valami nyugodtabbat, mint például a blogírás szeretné csinálni, és neki vannak nagyon jó elemzései, de tényleg ilyen 5-10-15 oldalas, 20 ábrás elemzései arról, hogy is kell igazából a korai nyugdíj során drawdownolni, tehát a pénzt kivenni a portfólióból, és neki volt egy elemzése arról, hogy abban a piaci környezetben, amiben most vagyunk, hasznos az, hogyha az embernek van bondlába, tehát kötvény alapú befektetése is, és amikor én ezt olvastam, akkor volt az bennem, hogy jó, akkor nézzük meg, hogy ez milyen, hogy mondjam, hosszú távú lehetőségeket adna, és a mostani piaci környezetben a rövid lejáratú amerikai kötvények tökéletesen képviselik ezt a lehetőséget nekem. Alapvetően nem az a célom, hogy ezeket a kötvényeket hosszú távon tartsam, csak azt akarom megnézni, hogy 2027-ig, esetleg 28-ig szükség van-e rájuk. Tehát ez picit olyan, mint
behozok egy kis kaszinót is, miért ne? A blackjack játékban az insurance, a biztosítás, hogy amikor a játékos tudja, hogy nem biztos, hogy nyerni fog, sőt valószínűleg nem fog nyerni, akkor kérhet biztosítást a bank ellen, és akkor visszanyeri a felrakott tétjét. Ez egyébként általában nem éri meg, de Nem is tudtam, hogy ilyen van. van, igen. Játék. Nagyon-nagyon érdekes egyébként. A blackjack játék szerintem nagyon-nagyon érdekes, sokat lehet belőle tanulni. És ez pont ezt a fajta biztosítást akarja nekem fedezni, vagy képviselni, hogy ha van egy körülbelül 25-30%-os piaci esés, ami historikus számokat figyelembe véve egyáltalán nem lenne meglepő, akkor igazából a portfólióm nagy része továbbra is védett marad. Tehát értelemszerűen csökkenni fog a reál értéke, meg a nominális értéke is, de cserébe ott lesz az a kötvényláb, amivel ezt utána vissza lehet szerezni. Tehát nem az lesz, hogy nekem, ha holnap azt mondanám, hogy akkor egy forinttal többet se rakok, vagy egy dollárral többet se rakok a portfólióba, akkor itt a vége, hanem ott lesz ez a kötvény, és kvázi készpénzként működő kötvényláb, amiből aztán lehet újra részvényeket venni. Tehát ez a fő indoka, és én nagyon örülök, hogy ezt megléptem, mert hiába, lemaradtam egy Trump rallyról november-decemberben, de így azért nyugodtabban alszok, hogy az a pénz ott van. Igen, meg gondolom már azon a szinten, ahol te tartasz, hogy mondhatni tényleg a Fire kapujában, és neked lassan el kell kezdened használni azt a vagyont. Gondolom itt már a vagyon megtartás az egyik fő cél, tehát már nem is annyira a növelése, mert nyilván aki Igen. még az út elején jár, és mondjuk 10 évnél több ideje van, ő valószínűleg jól jár azzal, hogyha a portfólió nagy része az részvényekben van, mint ahogy mondjuk neked is eddig Pontosan így történt. És nekem is 2 évvel ezelőttig nem volt, vagyis hát 4 évvel ezelőttig nem volt állampapírom se, és 4 éve volt egy pici állampapír. Tehát, hogy sose volt, már magyar állampapír, sose volt olyan központi része a kötvény nekem, hogy foglalkozzak vele, most elkezdtem vele foglalkozni. Igen, és ez mindenkinek egy jó ökölszabály. Ha közel lesz a nyugdíjhoz, akkor kockázatot kell csökkenteni, több kötvény, Így és van. akkor ezzel ez lesz a biztosíték mögötte. Ami nekem még itt érdekes volt látni, hogy itt az ingatlan vagyonnak van egy növekedése, ahogy látom a grafikonon, és azt is látom, hogy ezt beleszámolod a vagyonodba, és ez engem tökre érdekelne, hogy mit gondolsz erről? Mert az én fejemben az van, hogy ha nekem van egy ingatlanom, nyilván annak van egy értéke, tehát az én vagyonomnak a része, de hogyha a korai nyugdíj a célom, és egy olyan vagyontömeget szeretnék, ami termel annyi cashflow-t, amiből én bármit tehetek az életemben, akkor igazából az ingatlan, amiben élek, az nem támogatja ezt, hiszen az nem termel cashflow-t, sőt, igazából költségeim vannak vele. És ugye azt látom, hogy te ezzel végül is mégiscsak számolsz, hogy neked erről mi a gondolatod, hogy érdemes ezzel számolni, tehát ha mondjuk valaki most ki akarja számolni, ez beleszámolja az ingatlanját, vagy ne? Nagyon jó kérdés. Erről volt egy beszélgetés egy amerikai FIRE csoportban, ahol elkezdtem aktívabb lenni, és ott 2 álláspont volt egyébként. Volt az, aki egyáltalán nem számolja bele, és azt mondja, amit most elmondtál, hogy ez egy effektív költség. Én a másik csoportot képviselem, én ezt alternatíva költségként számolom csak, ami azt jelenti, hogy én azt szoktam megvizsgálni az ingatlan vagyonom kapcsán, hogy ha én azt az ingatlant kiadnám, és bérelnék helyette, akkor van-e értékkülönbözetem a FIRE számomra nézve. Tehát azt úgy kell érteni, hogy ha nekem van egy lakbér költségem, meg van egy lakbér bevételem, akkor annak a különbözete, pozitív vagy negatív, módosítja az én FIRE számomat. Én jelenleg, amivel most számolok, az az, hogy nekem az ingatlan lakóingatlan marad, tehát a jelenlegi FIRE számomnak nem része, tehát én ott csak a tőzsdei portfóliómmal számolok. Viszont mondok egy extrém példát, vagy nem is annyira extrémet, ha én kitalálnám azt, hogy szeretnék mondjuk Spanyolországban élni, vagy szeretnék egy spanyol ingatlanra cserélni, vagy spanyol bérelt ingatlanra cserélni a magyar kiadandó ingatlanomat, akkor nekem a FIRE számomat az módosítaná, hogy mennyi lenne az én költségkülönbözetem, magyarul mennyit keresnék a kiadott lakással, és mennyibe kerülne mondjuk a spanyolországi lakhatásom. Ugye ezt nem tudom, de ha mondjuk egy ilyen döntést meg kéne hoznom, akkor fel tudnám mérni, hogy ez mennyiben módosítja az én havi meg éves költségeimet. Tehát, hogyha nő emiatt a
végülis a havi költséged, vagy az éves Igen. lakhatási költséged, mert Igen. annyival magasabb a spanyol Igen. életi ár, Igen. akkor a te FIRE vagyonodnak is nőnie. Pontos, így van pontosan. Illetve fordítva, ha mondjuk elköltöznék Albániába, akkor meg lehet, hogy fordított lenne ez az arány. De hogy ez igazából azért mondom, hogy alternatíva költség, mert hogy ezt csak akkor számolom, ha ez megtörténik, egyébként pedig nem számolom én sem, mert ugyanúgy költségként tekintek rá, ahogy mondtad. Na, tök jó. Akkor ebben hasonlóan gondolkodok. Igen, de azért jó kérdés, mert ezt más is kérdezte, és tök logikus kérdés, és pont azért logikus, mert van, aki úgy FIRE, hogy bérel, és pont azért tud bérelni, mert mondjuk neki van bérleti bevétele, és akkor a one pays the other, ez is a Blackjackben ez van, ha 2 lapod van és nyersz, na mindegy, már nem viszem el ebbe az időt. Igen, az előző adásban említetted, hogy majd a FIRE-nek lesz egy ilyen momentum, amikor elmész Vegasba Blackjack-et. Jaj, az rajta van az. 27 szerint még nem adtad. 27-be be van írva, 2027-re. Na, szuper. Jó, és akkor van itt a portfóliónak egy nagy változás. Itt a számokban nehéz látni, vagy a grafikonokból, de a beszámolód alapján tudhatjuk, hogy itt van egy ilyen szerencsefaktor az életedben, egy elég erős szerencsefaktor, ami meggyorsította neked ezt az utat, ami a céges részvény. Erről egy kicsit mesélj nekünk részletesebben, hogy ez hogyan alakította neked így a te utadat, és ez most mennyit adott hozzá ehhez a nagy ugráshoz idén. Igen, hát ugye, ahogy az egyik grafikonon is látszik, csak a céges részvényekből való nyerességem az több volt, mint a teljes eddigi portfóliómnak az idei nyeressége, sőt szerintem lehet, hogy még a teljes nyereségénél is több volt. Ennek 2 oka volt. Az egyik az, hogy ezek a céges részvények, amiket eladtam, ezek 2019 végén kerültek kiosztásra, és egészen idén évelejéig gyakorlatilag csak papíron léteztek, tehát egy szám volt a rendszerben, viszont azáltal, hogy a céget, ahol dolgozók bevezették a tőzsdére, ezzel kereskedhetővé váltak, és különböző stratégia mentén volt, aki ezt megtartotta, volt, aki részét eladta, én ezt a teljes pakettet eladtam, vagyis amihez eddig hozzáférésem volt, és mivel ugye ezek 2019-es áron kerültek be, hál' Istennek volt egy olyan AI boom a tavalyi év során, hogy ezeket a részvényeket is érintette, és a bekerülési áruknak több mint 200%-án, 200%-os növekmény, tehát 300%-án tudtam eladni, és közben a forint is romlott, tehát ugye ott volt egy árfolyamnyereség is, és ez mind ahhoz vezetett, hogy ezt a 60 millió forint fölötti nyereséget tudtam rajta realizálni. Hát egyébként ez volt a legsokkolóbb élmény tavaly, tehát amikor ezzel szembesültem, így az év második felében, sőt igazából már az elején is, amikor ez látszott, hogy ez megtörténhet, bár ugye még mondjuk februárban nem tudtam, hogy mi lesz a májusi vagy augusztusi árfolyam, de azért az olyan érzés volt, mint amikor, vagy olyan érzés lehet, amikor az ember megnyeri a lottót, és hirtelen azt mondják, hogy oké, akkor most milliómos vagy. Mint akkor a GameStop-osok látták, hogy Igen. Elon Musk, hogy GameStonk, és föl. Igen, vagy mikor a bitcoin, mit tudom én, 1000-ről 18 000-ig, vagy nem tudom, ott hányszorozás volt 2018-ban, de hogy tehát egy nagyon tényleg szürreális érzés volt, mert az volt bennem, hogy én ezért nem csináltam semmit. Egyébként ez nem teljesen igaz, hiszen ugye 4,5 évig nekem ott kellett dolgoznom, és ugye ez egy jövőértéke volt ennek a részvénynek, aminek ugye nem tudtuk, hogy mi lesz a jövőértéke. Igen, nem tudhattad. Igen. Igen, meg nem tudtam, hogy az AI boom az ilyen nagy mozgásokat hoz a piacon, és hogy ugye, hát az első gondolata ilyenkor mi az embernek, ha nincs korábbról pénzügyi tapasztalata, hát akkor el kell költeni, akkor nagy lakást kell venni, új autót, stb. És ez amúgy magadon is észrevetted? Hogy például ugye tudhatjuk, hogy az egyik tétel a lakásvásárlás. Igen. Hogy ez valahol így ennek köszönhető? Hát igen, tehát azért az bennem volt, hogy egy 2 szobás panellakást most már szeretnék elcserélni, hogyha van ennyi pénzem, és akkor egy nagyobb téglalakásba át is költöztünk feleségemmel, de nagyon fontos volt nekem, hogy nem szabad túl sokat költeni, tehát azért volt egy ilyen, hogy mondjam, büdzsé keret a fejembe, hogy csak azért, mert most hirtelen kaptam
60 millió forintot, akkor nem költöm el azt az összes pénzt. Úgyhogy ezért is lett a lakásra csak idézőjelben 34 millió forint elköltve, illetve hát egy része ennek amúgy hitel, tehát nem is teljesen lett az elköltve, szóval hiteleztem magamnak egy kis pénzt. És új autót is vettem, de direkt olcsóbbat, és nagyon vicces volt, mert ezt feleségemmel közös tulajdonnak vettük, és a szalomban nem tudták, hogy ezt hogy kell kezelni, mert általában egy ember szokta tulajdonolni az autót, de mi mondtuk, hogy mi közösen akarjuk, és a dealershipbe fel kellett hívni az embernek a főnökét, hogy itt akkor most mit kell kitölteni, de úgy csak annyi volt, hogy kétszer kellett aláírni a papírt, de lényeg az, hogy lett egy új autóm, meg egy újabb lakásom, és egyébként nagyon boldog vagyok mindkettővel, de azt mondtam, hogy az összes többi az megy a tőzsdére, és így is lett. Igen, általában ezek a középutak talán a legjobb megoldás, mert a racionális döntés egy olyan úton, ahol a korai nyugdíj a cél, valószínűleg az, hogy tedd be mi az összes pénzt, és nyilván akkor hamarabb elérsz, Igen. több kamatod lesz, később jobb lesz, de hogy közben meg emberek vagyunk, élvezni kell az életet közben is, Igen. és mint ahogy mondjuk, amikor valakinek a fizetése nő, ott is egy tök jó döntés az, hogy jó, a felé mondjuk használd arra, hogy az életedet kicsit minőségileg javítod, a másik felét megdobd hozzá a megtakarításaidhoz, és akkor már mindkettő betettél, és kicsit jobb is az életed, meg a jövőre is gondolsz közben. Igen. Meg volt azért egy életszínvonal infláció nekem is, így amit megéltem ezzel, de pont ezt akartam magamban tudatosítani az egész döntés folyamattal, hogy oké, ez egy egyszeri eset, ez nem fog megtörténni még egyszer, ne akarjam úgy kezelni ezt a vagyonnövekményt, hogy ez mindig így lesz. És szerintem ez jó volt, hogy ezt az elején tudatosítottam magamban, mert így nem mondtam azt, hogy jó, akkor mit tudom én, a legújabb épülő, akármilyen új építésű projektbe akarok egy szép lakást, mert tudtam, hogy az meg már túl sokba kerül, az már pazarlás, és ugye ezért, ahogy te is mondtad, ezért választottam ezt a középutat, hogy egy újabb lakás, de nem annyira új, és akkor így, egyébként így is minden igényemet kielégíti, csak nagyon fontos volt ez a tudatosítás, hogy nem szabad elkölteni ezt a pénzt. Igen, láthatjuk azért talán a lottónyertesek példája, ez nagyon jó, hogy a hirtelen jött vagyon azoknak, akik korábban kisebb összegeket se tudtak kezelni, és nyilván nálad egyáltalán nem erről van szó, de hogy azok a szélsőséges példák jól mutatják, hogy azért az emberek nehezen tudják kezelni, mikor ennyire hirtelen történik változás a vagyonukban, és erre talán nem tudom, az amerikai sportolók is egy remek példa, az NBA-ben, hogy egy ilyen statisztikát olvastam, hogy 60%-a az NBA sportolónak 5 éven belül kb. Csőd közelbe kerülnek. Vagy csődbe is megy. Vagy csődbe is megy. És hogy emiatt a pszichológiai része mennyire fontos, vagy meg a racionalitás is valószínűleg, hogy ezeket tényleg kiszámol. De akkor, ha jól értem, te kiszámoltad azt, hogy ezekkel a döntésekkel egyébként mondjuk az éves költségkereted, az mennyivel nő, és akkor az mennyivel változtatja azt a... Nem egészen, inkább itt a FIRE dátum volt kiszámolva, hogy megére nekem 1,5 év halasztást az, hogy, és akkor erre lesz is egy jó példám, szóval, hogy megére 1,5 év halasztást az, hogy átköltözök egy nagyobb lakásba, picit jobb életminőségbe, stb. És ez nagyon fontos, hogy majd ha a költségekről beszélünk később, hogy ugye a FIRE kapcsán az egyik legnehezebb dolog azt megbecsülni, hogy mennyi költsége lesz az embernek, és a másik szempont pedig az, hogy amikor azt mondja, hogy leüti vagy megnyomja a gombot, hogy itt a vége, akkor az az életszínvonal, amin akkor tud élni, az lesz a várható értéke úgymond az életszínvonalának. Tehát onnantól már nem lehet azt mondani, vagy hát csak akkor, hogyha ugye újra visszamegy az ember dolgozni, hogy de akkor én szeretnék, mit tudom én, egy 20 millió forinttal értékesebb lakásban élni, mert az már akkor költség lesz, amit ugye a jövőbeni büdzséből kell kivenni. És ezért fontos az, hogyha valaki úgy dönt, hogy FIRE akar lenni, akkor tudja azt, hogy mi az a nagyjából életszínvonal, amivel ő elégedett. És én ezt most próbálom egyébként belülni. Igen, és akkor szerintem ezzel tök jó rá is térhetünk a költségtervezésre, mert az előző adásban már így mondtad, hogy 2024-ben te már egy költségtervvel indultál neki, és végül is ezzel így tesztelted azt, hogy oké, milyen úgy eltölteni egy évet, hogy kategóriánként belőled, hogy jó, akkor mire mennyit költetek, és valamit volt egy puffer. És már ez az év akkor végigment, és
meg is születtek a számok, hogy végül is a tervhez képest mi hogy alakult. Erről szintén ki fogjuk rakni itt a táblázatot, ami a kategóriákat tartalmazza, meg a büdzsét. Egyelőre csak egy általánosan akkor beszéljünk arról, hogy mi volt a legnagyobb tanulsága ennek az egy évnek így a költségtervezésben. Egyáltalán lehet így élni, hogy ennyire kötötten megmondod, hogy mire mennyit fogsz a következő évben költeni? Hát erre két jó válaszom van. Az egyik tanulság az volt, hogy a költségvetés az január 9-én elcsúszott, mert akkor döntöttem el, hogy át akarok költözni egy nagyobb lakásba. Szóval 9 napot élt a költségvetés, szerintem a magyar kormánnyal akkor kezet foghatok, hogy hányszor írtam. Én nem írtam át a költségvetést, csak egyből elrontottam. De igen, látom a párhuzamot. Igen. De egyébként az a része nagyon tanulságos volt, hogy amikor bejöttek az évvégi számaim, egyébként közel 1000 tranzakciót rögzítettem, nagyrészt manuálisan, de azért volt automatizált része is. Egyrészt nagyon élveztem, utoljára én ezt 2015-ben csináltam, tehát most már 10 éve, vagy hát akkor 9 éve ugye a tavalyi évben, és az egyik tanulság az volt, hogy nagyon jó költségkereteket felállítani, de azok egyébként nem működnek annyira jól, mert az élet ennél, hogy mondjam, bonyolultabb. Lásd egy átköltözés A-ból B-be, aminek voltak fix költségei, voltak extra lakhatási költségei, stb. Viszont az a része nagyon jól működött, hogy minden deviációt az előzetes büdzséhez képest meg lehetett könnyen magyarázni. Tehát most nem akarok így tételeket kiemelni a listából, de mondjuk ami nekem leginkább tanulságos volt, hogy a készételre és a bevásárlásra tervezett büdzsét, ha összeadom, akkor 5000 forint eltéréssel eltaláltam, hogy mennyi lesz a rámeső költségkeret. Tehát azért az nagyon jó egy 1 millió fölötti, 1 millió 300 000 forint közeli összegnél. Ez a része nagyon jó volt. Ami nem volt olyan jó, az a házi állatok, amit azt hiszem említettem az előző adásban is, hogy az egyik törpenyuszink beteg volt, de szerencsére felépült, és most már tökéletesen egészséges, úgyhogy az a pénz, ami rá lett költve, az igazából megtérült, én abszolút azt gondolom. Még már ez is elképesztő ezt látni, és szerintem, ha nem is nyuszinál, de sok mondjuk kutyatartó, macskatartó, szerintem nincs tisztában azzal, hogy mondjuk egy házi állat mekkora költséggel jár. És nyilván ők is így már a család részei, és ha bármi történhet velük is, olyankor az még inkább meg tudja dobni a költségeket. Igen. Hát, úgyhogy tehát ez a része nagyon hasznos volt, illetve még az volt nagyon hasznos, hogy láttam azt, hogy van egy csomó olyan dolog, amire nem gondolok, hogy egyébként része kell, hogy legyen a költségvetésnek, például taxizás. Én nem tudtam, hogy évente én kb. 50 000 forintot taxira költök. Amikor írtam a költségvetést, eszembe se jutott, hogy én arra szoktam költeni pénzt. És akkor, amikor összeadtam, akkor láttam, hogy oké, akkor tényleg évente 7-8-szor taxiztam, oké. És akkor ebből milyen következtetés vonsz le, hogy jó, akkor hát azok is fölöslegesek voltak, és nem kell, vagy csak annyi, hogy a tervezésnél ezt is figyelembe veszed? Pontosan ezt akartam mondani, hogy a 24-es év tanulsága az volt, mert természetesen folytatom a költségvetési írást, ez lett az egyik tanulsága, hogy egyrészt realistább költségekkel kell számolni, tehát jobban kell itemizálni, tehát darabokra bontani, hogy miből is áll a költségvetés. Azt hiszem az idei az 45 altételt tartalmaz, amiben utána el van osztva kategóriákra, hogy mi is ez a 45 altétel. És ebből a szempontból szerintem az idei költségvetés, ami egyébként kicsit több mint 8 millió forint éves költséggel számol, azt hiszem 8 millió 170 000, vagy 8,2 millió, nem emlékszem pontosan, de hogy az sokkal reálisabb költségvetés lesz, mint ami volt a tavalyi ezzel a 6,4 milliós költségvetéssel. De azt jól értem, hogy itt igazából az egyszeri tételeket, hogyha kivesszük, ami itt az új lakás miatti költségek, akkor végül is belefértél a költségbe, nem? Ez így van, viszont... Tehát végül is működött a költségterv. Működött, viszont azért hozzá kell tenni, hogy pont ez a leglényegesebb tanulsága volt magának a költségtervezésnek, hogy nem szabad ezeket az egyszeri tételeket elfelejteni. Tehát például, ha én elkezdem majd a Postfire életet mondjuk jövőre, akkor gondolnom kell arra, és erre is csináltam egyébként egy Excel táblát magamnak, mert hát mindent Excelbe tartani az a legjobb,
Én Csináltam egyetértek ezzel. nagyon örülök. Nincs nem, mikor a vagyontáblában nézzük a kis növekvő Igen. grafikonokat. Igen, szóval csináltam egy listát arról, hogy milyen jövőbeni egyszeri költségeim lesznek, amik például ilyenek, hogy kazáncsere, hogy klímacsere, hogy új laptop, hogy új elektromos roller, hogy új autó, vagy hát autócsere, és ezeknek van egy jövőbeni körülbelüli költsége. És az azért nagyon jó, mert ezzel fel tudom azt mérni, hogy egyébként, ha én csinálok egy éves költségvetést, abban vannak ezek az OPEX költségek, ami kvázi kötelezően elköltendő, tehát kell fizetnem rezsit, kell fizetnem közös költséget, kell ennem, sajnos, még nem vagyok fényevő, kell a háziállatokról gondoskodnom, az autóról, stb. Tehát van egy ilyen listám arról, hogy mi az, ami úgymond kötelező, és azon felül viszont két nagyon fontos eleme van a költségtervezésnek. Az egyik a nem kötelező operational expense, tehát ilyen futóköltség, illetve a beruházási költség. És ez a beruházási költség az, amire én szintén nem gondoltam 2024-ben, mert egyrészt nem gondoltam, hogy el fogok költözni, másrészt nem gondoltam, hogy akkor abba a lakásba, ahol laktam, bármilyen capex típusú költésem lenne. De most már tudom, hogy a jövőben lesz ilyen. Ahogy így ezekről mesélsz, ezekről a tervezésről, meg 45 alalem, meg minden, így az jut eszembe, hogy maga a Firelate is igazából bizonyos feladatokkal és munkakörökkel jár együtt, mert mindezt előre át kell gondolni, előre felkészülni rá, tesztelni, és nem is tudom, hogy nyilván ehhez valószínűleg olyan személyiségtípusnak is kell lenni, aki ezeket szereti, Igen. de hogy szerinted lehet-e ezen egyszerűsíteni úgy, hogy egy ember, aki nem akar ennyire mélyen, vagy ennyire precízen felkészülni, hogy hogyan tudná a költségtervezését, hogy csak így a költségének a vitelét egyszerűen tartani, hogy van esetleg egy ilyen egyszerű tipp? Egyszerű tippem sajnos nincs. Hát két dolgot tudok mondani. Egyrészt még akartam reagálni, hogy ez ugye szerinted is mennyire azért, hogy mondjam, mélyre megy ez a költségtervezés. Az egyik kollégám mondta azt, hogy úgy működök én a feleségemmel, mintha egy BT-t vezetnénk két beltaggal. Ez nekem nagyon tetszett ez a hasonlat, és egyébként tényleg így működik ez a háztartási költségtervezés. Hát, nekem még olyan villant be, amikor a bankba projekteket terveztünk jövőre, és olyan költségtervezés, és az is ilyen heteken keresztül ment a számoknak az ide-oda pakolgatása, meg a besléseknek a bekérése, meg minden. Kicsit így hasonló érzés. Szerencsére olyanben még nem volt részem, tehát ezzel nem tudok nyilatkozni, de akkor bank is vagyok, ez egyre jobban tetszik. Szóval visszatérve, hogy lehet ezt egyszerűsíteni, szerintem ami a legfontosabb, hogy azért, ha valaki tényleg komolyan gondolja a Fire utat, és már van mondjuk egy, nem tudom, 80-100 millió forintos vagyona, likvid vagyon, vagy tehát termelő vagyona, azért nézze meg, hogy mire költ pénzt. Tehát azért most már banki alkalmazásokban lehet látni, hogy kategóriánként mennyit költ az ember. Szerintem az nem olyan jó, de kezdésnek az is nagyon jó. Vagy egyáltalán csak nézze meg azt, hogy ha van egy fix fizetése, akkor ha még a felhalmozási szakaszban van, akkor ha X összeget eltesz abból a pénzből, mondjuk egy egyéves időtávon, nem tudom, keres mondjuk nettó 500 000 forintot, és évente eltesz belőle 80 vagy 100 000 forintot, akkor az a maradék pénz, az tényleg fedezi-e azt az éves költést. És mindegyik év más lesz, ez teljesen egyértelmű, de legalább azt meg kell nézni, hogy a futóköltségeket, ugye nekem is az egyik legfontosabb, a futóköltségeimet mennyi pénz fedezi. És ez például tök jó, hogy tudom, meg ezt nagyon jól lehet egyébként inflációval indexálni, mert még 2021-ből is vannak adataim, nem tételes, de ilyen, hogy mondjam, infláció sok előtti házi költségvetési adataim, és látszik, hogy tökéletesen lekövette például nálunk feleségemmel a háztartás költése az infláció. Tényleg? Igen. Na, ez őszintén meglep. Pont az előző adásban még Búcsúval beszélgettünk erről, hogy vajon a mi inflációs kosarunk az egyenlő a KSH által megjelentett, vagy a KSH általi inflációval, és azt mondod, hogy akkor neked erről vannak számaid, és ezeket összehasonlítod, és nagyjából tényleg lepette az elmúlt év? Igen, azért egy nagy csillagot oda teszek, tehát az egyszeri tételekkel tisztított inflációs kosár, tehát például
mondjuk ugye egy új autó, most például az új autó vásárlása nem volt benne a költségvetésben, hiszen ugye a FIRE tervben nincs az, hogy én új autót vennék. Tehát ez az ilyen típusú költések ki vannak véve. De igen, tehát hogyha én az élelmiszer típusú házi állat, szolgáltatás, nem tudom mik a fő kategóriák, szerencsére alkohol meg dohányáru nincs, azt nem kell néznünk, de hogyha a mi személyes inflációnkat nézzük, akkor ebben a szegmensben nekünk egy az egybe lekövette a kumulált inflációt. Talán 1% eltérés volt, azt hiszem ilyen 46 vagy 47% volt a 3 éves kumulált infláció, vagy 3,5 éves, az meg körülbelül így van. Igen. Wow, ez meglep, de tök jó látni, hogy akkor ez csak egy ilyen, ez a mi negatív hozzáállásunk, hogy... Hát azért, aki lakbért fizet, annak biztos, hogy nem. Tehát, hogy ott szerintem a lakbér tudja ezt nagyon... Az nincs is benne a igen, súllyal. Pontosan, igen. De ha azt kiveszem, meg ha valaki nem fogyaszt túl sok élelmiszer, tehát nálunk is ugye az élelmiszer azért, ha jól láttam, akkor ugye 10-valahány százaléka volt a teljes költségvetésnek, ugye az dobta meg nagyon az inflációs percepciót szerintem. Amúgy nem volt extrém, vagyis hát extrém magas volt az infláció, de ha szétbontom per kategória, akkor ugye volt, ahol nem. Hát igen, sajnos nem az élelmiszer volt. Nem az volt. Nem az húzta vissza. Jó, hát láthatjuk, hogy a FIRE út fele azért sok matekkal jár, de azért van egy pszichológiai faktora is ennek az egész útnak, illetve majd, amikor elkezded, és kicsit beszélgessünk arról, hogy ezekre hogy tudsz készülni, hiszen az már mind így a napi életviteledben egy nagy változást jelent, meg mind anyagilag is az, hogy már nincs egy valahonnan érkező cashflow, hanem a meglévő tőkédből kell ezt mind biztosítani, hogy erre próbálsz valahogy készülni, vagy jelenleg hogy érzed, hogy mit tudsz tenni ennek érdekében? Vagy mit tettél meg mondjuk az elmúlt 1 évben, hogy kicsit egy ilyen átmenetet képez a két világ között? Igen. 2 dolgot kezdtem el egyértelműen csinálni. Az egyik az, hogy beszélgetek emberekkel, beszélgetek olyanokkal, akik már a FIRE út végén vannak, vagy már FIRE-ök és élik a mindennapjaikat. Pont most, hogy felveszük, a tegnapi napon volt egy FIRE találkozó itt Budapesten, ahol beszélgettem olyannal, aki már 3 éve nem dolgozik, és például utazási tippeket kértem tőle, hogy lehet olcsón utazni Ázsiába. Nagyon-nagyon hasznos volt. Én megadtam neki költségtippeket, szóval így nagyon... Mindenki jól járt. Milyen jó, hogy Magyarországon már van FIRE közösség. Igen, egyébként szerintem egyre jobb. És hallgatok értelemszerűen amerikai podcastereket, akik erről beszélnek. Nekik picit azért ugye más a hozzáállásuk ehhez, tehát azért Amerikában ez máshogy megy, meg ott például az egészségügyi tervezés nagyon fontos, ugye, hogy legyen valakinek jó biztosítása, de ne kerüljön túl sokba, stb. Nekem ebből a szempontból ez picit azért könnyebb. Amivel szintén elkezdtem foglalkozni, az a sportolás, tehát most például idején van egy ilyen, hogy mondjam, sport challenge, amit kitűztem magam elé, hogy szeretnék 115 órát mozogni. És most járok a 3. hétnél, és eddig sikerült, tehát eddig az első 2 hét sikerült, azért még nem elég nagy a még. Igen, hogy szoktam mondani, hogy január 22 az a pont, amikor elkezd visszafordulni az évi fogadalmat, például a lemorzsolódás elindul. Ja, én csak 13-án kezdtem el, úgyhogy akkor nekem még van idő, de elvileg ez a tervem, hogy szeretnék 115 órát mozogni, egy szélesebb körű egészségügyi kivizsgáláson átesni. Most ez lehet kicsit hülyén is hangzik, én szeretném tudni, hogy miben fogok meghalni, és körülbelül mikor, mert ez például a FIRE útban segít, hogy most 20 évre tervezzek, vagy 40, tehát vagy 60, legyünk optimisták. Kicsit morbid gondolat, de egyébként racionális, ha úgy nézzük. Igen. Szóval ezt szeretném picit jobban körüljárni. Mit csináltam még? Sport, beszélgetések, igen, és gyakorlatilag arra próbálok rájönni. Jaj, bocsánat, eszembe jutott. Van egy nagyon jó podcaster, Ramit Sethi, akinek van egy sorozata, a Your Rich Life, és ő például engem nagyon motivál abban, hogy jöjjek rá arra, vagy fedezzem fel azt, hogy mi az, ami nekem úgymond a gazdagságot jelenti. És például nekem az egyik része az utazás,
és pont ezért is akartam a Firewood-at picit késleltetni, vagyis a befejező dátumot, mert szeretnék egy olyan extra büdzsét kialkudni magamnak a jövőbeni költségvetéseimben, hogy legyen több pénzem utazni. És például ezért is van az, hogy lehet, hogy az idei költségvetés sem 8 millió forint körüli, de hosszú távon mondjuk inkább egy 9 millió forintos bázissal számolok, és ugye akkor ahhoz még kell egy 10 pár millió forintot gyűjteni, tehát nem lehet azt mondani, hogy jó, akkor 200 millió, 8 millió viszlát, tehát ez is benne van a dologban. Igen, ahogy a jó öreg Warren Buffett mondja, a biztonsági ráhagyás. Igen. Is Igen, szükséges. abszolút. Jó, nekem itt még ezzel a pszichológia résszel kapcsolatban lenne egy olyan kérdésem, ami leginkább az előző adásoknak így a kommentjei ihlettek, mert nagyon visszatérő momentum volt, hogy oké, végigcsináltad ezt a körülbelül elmúlt 15 évet, amióta Igen. ezen az úton jársz. Így visszagondolva erre az útra, voltak olyan pillanatok, amire azt mondod, hogy le kellett mondanod emiatt a cél miatt, és most utólag azt mondanád, hogy jó, azt lehet nem érte megmondani, mert mondjuk az életnek abban a szakaszában volt ez a lehetőség, és azt már nem, pénzzel se tudod bepótolni. Ezt hogy éled meg így ezután a 15 év után? Picit messzebbről kezdem. Amikor én elkezdtem a Fire utat, akkor nem tudtam, hogy ezen az úton fogok haladni. És körülbelül ez a 2014-15 határáig az volt bennem, hogy próbáljuk meg azt, hogy összeszedek valamennyi pénzt, és utána elmegyek egy karrierbrékre, és aztán folytatom vagy ugyanazt, vagy mást, vagy akármit. És nemrég meg is találtam ezzel kapcsolatban egy írásomat, amit így magamnak hagytam ilyen emlékként. Nem gondoltam, hogy azt valamelyik régi Winchesteремre ráraktam, és mikor megtaláltam, akkor csodálkoztam is, és abban írtam is, hogy de jó lenne már, hogyha annyi pénzem lenne, hogy mondjuk 5 évig nem kéne dolgoznom. És akkor volt azt hiszem ilyen 2 évnyi vagy 3 évi megtakarításom. Tehát ott már volt bennem egy igény arra, hogy akár hosszabb távon is én ne a munkával foglalkozzak, hanem úgymond bármivel. Ami lehet szintén munka, csak ugye ha hobbiként csinálja az ember, akkor nem munka, vagy nem úgy munka. És az az érdekes, hogy ez az érzés ott valószínűleg nagyon erősen megragad bennem, ott egyébként én 5 hétig fizetés nélküli szabadságon voltam, mert kiégtem, és megállást kerestem, amikor megtaláltam a mostani állásom egyébként, és szerintem ott volt egy olyan pont, hogyha ott máshogy döntök, vagy máshogy alakulnak a dolgok, akkor nem folytattam volna a Fire utat. És itt rákanyarodva arra, hogy miért nagyon nehéz a Fire út, van egy úgynevezett boring middle, ez unalmas közép szakasza a Fire-nek, ami körülbelül akkor van, amikor az embernek már van befektethető vagyona, de ez a vagyon nem növekszik olyan gyorsan, mint amit a megtakarításaival hozzá tud rakni. Tehát mondjuk az én esetemben körülbelül akkor volt, amikor egy ilyen 40-45 millió forint körüli vagyonnal rendelkeztem. Akkor annak az éves növekménye mondjuk volt évesítve ilyen 3,5-4 millió forint, és mondjuk a megtakarításom meg volt 5-6 millió forint. Mindenképp szükség volt arra, hogy ugye az a vagyon rész is növekedjen, de ugye a megtakarítást is mellé kellett rakni. És ez az a rész, ahol szerintem a legkönnyebb, tehát ha valaki már az elején elbukja a Fire utat, akkor vége van, de ez az a rész, ahol legkönnyebb elbukni. Ahol azt mondja az ember, hogy minek próbálkozok, minek növelem évente 5-6 millióval a vagyonomat, ha úgyis az, aki vagyonosabb, az már a meglévő vagyonából engem megelőz. Lásd, ha van valakinek egy 50 milliós ingatlanja Budapesten, akkor annak az évesített értéknövekménye az 5 millió forint, tehát ugye azt nagyon nehéz legyőzni simán vagyonépítés során, tehát fizetés megtakarításból. Na és ez volt az a rész, ahol azt gondoltam, hogy mit csinálok én, ez hülyeség. De szerencsére nem adtam fel. Szóval ez nem tudom, hogy megválaszolja a kérdést, de hogy én ezt éltem meg. Igen, azt akkor értem, hogy akkor a Fire útban volt egy ilyen kérdés, vagy egy ilyen pont, amikor mondjuk lehet, hogy nem folytattad volna, de hogy abból a szempontból, hogy a Fire miatt kellett elemondanod olyan dologról, amit megbántál.
Hát, az legfeljebb a legelején, tehát tényleg ez, hogy a mai napig emlékszem, nagyon vicces volt, mert pont múlt héten autóztam, és az első albérletem mellett parkoltam le, az Árpád hídtól nem messze, és ez egy panellakásban volt, egy 5,5 négyzetméteres szoba. És én abban laktam 1 évet, 22 000 forintért, és Az nem sok, igen. az nem sok, volt egy ágyam, meg egy asztalom, és például azt, vagy mondjuk amit a múltkori adásban említettem, a londoni albérletemet, ahol lyukas volt a plafon, na azt a kettőt nem biztos, hogy bevállaltam volna, hogyha azt mondtam volna, hogy nem akarok pénzt megtakarítani, csak ugye az első esetben az angliai kiköltözésre akartam pénzt megtakarítani, a második esetben pedig egyszerűen csak olcsón akartam lakni, tehát az akkor még nem az csak egy félig tudatos FIRE döntés volt. De mondjuk ilyen dolgok, hogy milyen minőségű lakhatásom van, ebben lehet, hogy nem vállaltam volna ezeket a kompromisszumokat, de ott meg azért hozzá kell tenni, hogy mondjuk 22 évesen, meg 25 vagy 24 évesen, 22 és 25 évesen az ember még ezeket vállalhatja. Tehát, hogy ha azt mondja egy 25 éves, hogy hát volt egy rossz albérletem, attól nem dől össze a világ. De attól még visszagondolva az egy rossz dolog volt. Igen. De spóroltam vele 1 millió forint. Igen, az elején valószínűleg ezeket az ember hajlamosabb meghúzni, mert ott még egy motiváció jóval erősebb az út legelején, és akkor könnyebb talán ilyen szélsőségesebb helyzeteket bevállalni. Igen. De az a legjobb, hogy ennek meg lett az eredménye, tehát igen. Ez mindenképp. És akkor, ha jól értem, akkor azt mondta, 18 hónap múlva tervezel teljes hivatalos FIRE-be vonulni, vagy nem is tudom, hogy mondják ezt. FIRE-be. Igen. Igen. Hogyan látod ugye az elkövetkező időszakot, hogy mik a terveid még 2025-re, vagy ebben a következő másfél évben? Dolgozok tovább, tehát a munka azért továbbra is az első. Meg kell csinálni a projekteket, amik vannak, és... Lesz egy átmenet, hogy mondjuk kevesebb napot kezdesz el dolgozni, vagy úgy tervezed, hogy felmondasz, na telik nem tudom hány hónap felmondási idő, és akkor utána FIRE? Az a baj, hogy erre nem tudok válaszolni neked, mert nem tudom, hogy fogom magam érezni 1 év múlva. Tehát, hogy ilyen nagyon-nagyon vegyes érzéseim vannak azzal kapcsolatban, hogy mikor kell azt mondani, hogy valaminek teljesen vége van, vagy hogy, ahogy te is mondtad, érdemes-e átmenetet beépíteni a rendszerbe. Lehet, hogy szeretnék valamilyen átmenetet, de lehet, hogy nem. Tehát ez szerintem itt jön be tényleg az emberi része a dolognak, hogy ha van egy döntéshelyzet, azért az valamilyen szinten, ha átgondolt is lesz, impulzív is, tehát mert meg kell hozni valamikor, hogy oké, akkor most akarok-e részmunkaidőbe dolgozni, van-e lehetőségem rá, akarom-e ennek a lehetőségét felfedezni, stb. És nem tudom, hogy én ezt fel akarom-e egyáltalán fedezni, lehet, de nem tudom. Alapvetően tényleg az a célom, hogy jövő ilyenkor már legyen arra tervem körülbelül, hogy az első 4-6 hónapban mit akarok csinálni. Tehát, hogy ha teljes FIRE átállás lesz, akkor tudjam azt, hogy nyáron mit szeretnék csinálni, ősszel mit szeretnék csinálni, télen mit szeretnék csinálni. Mondjuk az utazás, gondolom az elején az ilyen már régi vágyakat az ember kiél, és akkor mondjuk azt így tervezed ebbe a 6 hónapba, vagy nem? Ez az, hogy nem. Tehát, hogy pont, hogy ezt picit lassabban akarom csinálni, akikkel így beszélgettem, akár a FIRE csoportban, akár így, akiket láttam, hogy mondjuk podcastokban, Amerikában beszéltek erről. Én azt vettem észre, hogy az a módszer jobban működik, vagy valószínűleg nekem jobban fog működni, mert ugye ez is teljesen azért egyénfüggő, hogy lassan szeretnék átállni. Tehát, hogy ki kell alakítani egy új rutint, például azt, hogy azt mondom, hogy akkor nem tudom, a kedd lesz a sportnap, és akkor tudom, hogy a keddekre mondjuk nem kell mást kitalálni, vagy azt mondom, hogy oké, írok egy listát, hogy melyek azok a könyvek, amiket már nagyon sok ideje szeretnék elolvasni, de nem olvastam el, és akkor az mondjuk kitölt, nem tudom, 15 napot. És akkor nincs az, hogy hú, akkor most azonnal halmozni kell az élvezeteket, hanem ilyen szép lassan. Én amúgy nagyon szeretek projekt alapon is gondolkodni, tehát ha valamit csinálok 2 hétig, az általában leköt, aztán valami mást megint 2 hétig.
Szerintem valószínűleg nekem ilyesmi fog működni, de azért majd a terapeutámmal is beszélek, mert ő is egyébként már jó ideje követi ezt a FIRE utat, és nagyon izgatott ő is, úgyhogy neki is tetszett a podcast egyébként. Tök jó. Hát ahol biztos vagyok, hogy azért az is egy komoly önismereti út lesz, amikor ott van a teljes szabadság, és bármit meg lehet tenni, és egy ilyen heti 5 nap 8 órás munka után átváltani. Igen. Nyilván mindenki azt kívánja, hogy bárcsak tartanánk ott, hogy ilyen problémáink legyenek, de hogy nyilván ez is jár nehézségekkel biztos. De egyébként azt hallottam azoktól, akikkel így már beszélgettem, akik tényleg évek óta ezen az úton járnak, hogy nagyon gyorsan eltelik az idő. Tehát, hogy soknak tűnik az a plusz 8 óra felszabadult idő, vagy 9 óra, ha közlekedést is beleveszem, de hogy egyébként nem olyan sok. Tehát, hogy egyrészt az, hogy mondjuk saját példát tudok mondani, hogy szeretnék mondjuk többet aludni, már az alvás időmmel tudok nyerni mondjuk 45 percet, akkor ha lassabban kelek ki az ágyból, akkor legyen mondjuk 1 óra, akkor már csak 7 órát kell eltölteni, akkor ha fixen berakom a sportot, mint program, akkor az mondjuk 1,5 óra, akkor már csak 5 és felett kell. Tehát, hogyha ezeket elkezdem összeadogatni, akkor tényleg az jön ki, hogy egyébként tök jól ki lehet tölteni azt a 8 órát, csak meg kell tervezni. Tehát nem szabad szétcsúszni. Abba biztos vagyok én is, igen. Barátokkal, sporttal, családdal, hogy tényleg az ember értékes időt elkezd eltölteni, akkor simán elmegy ez az idő, de hát nyilván ez egy pozitív dolog. Persze. Tök jó. És így záró gondolatként kicsit lefűzve így az egész adást, mit tanácsolsz azoknak, akik mondjuk most vágnának bele ebbe a FIRE útba, hogy érdemes ennek neki kezdeni? Fú, ettől a kérdéstől nagyon féltem. Mert nem is írtam bele. De most improvizálnod kell. Igen, beleírtad az adástervbe, de... Igen? Ja, jó. Hát. Igen, de amikor elolvastam, már azóta féltem, hogy erre majd válaszolnom kell. És 3 válaszom van. Van egy optimista, egy pessimista, meg egy realista. Melyikkel kezdjem? Igen, mindig a jót kell a végére hagyni, úgyhogy kezdjük a rosszat. Legyen, akkor shit sandwich, oké? Ja, most azok a közepén. Ja, akkor nem shit sandwich, jó, oké. Bocsánat. Kezdjük a rosszal. Szerintem az a helyzet, hogy most egy olyan világot élünk 2022 óta, amit én, amikor elkezdtem az egész munkaerőpiacon való életemet, FIRE utamat, akármit, nem gondoltam, hogy valaha ilyen világban fogunk élni. És itt most nem arra gondolok, hogy háború van a szomszédországban, vagy hogy inflációs válság volt, vagy hogy Trump elnök lett, vagy Elon Musk fura dolgokat csinál egy színpadon, vagy mondjuk van ugye a mesterséges intelligencia előretörése is. Inkább arra gondolok, hogy szerintem elindult a világ abba az irányba, már jó ideje, csak most kezd ez igazán látszani, hogy a középosztály egyre zsugorodni fog világszinten. Magyarországon nem is volt, szóval ugye ez egy anomália, vagy nem olyan, minket nem annyira érint, mert amúgy is szegény ország vagyunk, de világszinten én attól félek, hogy lesz egy nagyon erős vagyonos réteg, meg a többi ember. Az olló nyílik. Igen, pontosan. És ennek a társadalmi kockázata, például van Kanadában egy think tank, nem jut most eszembe a nevük, de tőlük olvastam múlt héten egy riportot, hogy arról írtak, hogy 2040-re Kanadában például komoly társadalmi kockázata lesz az egyenlőtlenségeknek. És akkor ott leírták, hogy ez társadalmi bomláshoz vezethet, erőszakhoz, stb. Tehát ez a része engem nagyon megijeszt, hogy milyen világ felé haladunk. Tehát ebből a szempontból én azt mondom, hogy ha most valaki elkezd megtakarítani, akkor sokkal nehezebb dolga lesz, mint aki ezt 2000-ben kezdte, vagy 2005-ben, vagy 2010-ben, vagy 2015-ben. Egyszerűen azért, mert a piac túlértékelt, a vagyonosok sokkal könnyebben tudnak vagyonhoz jutni, tehát munkaerőből sokkal nehezebb vagyont építeni. A munkaerőpiac is átalakul, akár a pontosan miatt. Így van. Nyilván ezeket érezni fogjuk egyre inkább. Pontosan, igen. Tehát ez a pessimista szenárium. A realista szenárium az valahogy ennél egy picit azért pozitívabb, mert azt gondolom, hogy össztársadalmilag, nem feltétlenül Magyarországon, de mondjuk Európai Uniós szinten lesz olyan initiatíva, vagy igény a választók részéről, meg így
gyakorlatilag meg a munkáltatók, meg igazából az egész munkaerőpiac részéről, hogy legyen akármilyen szabályozás arra, hogy például, ha az AI miatt munkahelyvesztés lenne, akkor ne az legyen, hogy akkor mindenki egy pillanat alatt az utcára kerül. Ezt azért valamennyire lehet mitigálni. Hogy ez most tényleg meg fog-e történni, azt nem tudom, de feltételezem, hogy lesz olyan döntéshozó, vagy van már most olyan döntéshozó, aki ezt előkészítette, vagy gondol erre, és akkor ezzel lehet valamit kezdeni, és nem lesz olyan súlyos ez az átmenet, amit mondjuk a pessimista szenárióban megfogalmaztam. És akkor legyen az optimista szenárió, mondjuk azt, hogy ez picit optimista, igen. Hajjaj. Még időről nincs optimista szenárió. Van optimista, tehát hogy én mindig is a jövőben éltem, és ez nekem egy nagy hibám, de egyébként ez kell a FIRE úthoz. Hogy valaki azt mondja, hogy ott van 21 évesen, 100 000 forint vagyonnal, és azt mondja, hogy én 15 év múlva azt akarom, hogy legyen annyi vagyonom, hogy örökké ne kelljen dolgoznom, vagy lehetőleg ne kelljen dolgoznom nagyon sokáig. Ez egy olyan szintű jövőbeni vállalás, amit nagyon nehéz betartani, de érdemes érte dolgozni. Tehát amikor azt mondjuk, vagy ti is mondtátok a podcastban, hogy érdemes előtakarékoskodni, meg éljünk a live below your means, tehát hogy ne nyújtózkod addig meg a takaródér, és ez egy nagyon jó tanács, mert alapvetően nagyon jó az, hogyha az ember a jövőben vásárol meg magának lehetőségeket. Tehát minden esetben, ha a jelenben le kell mondani valamiről, lehet, hogy az a jelenbeni dolog nem is ér annyit, mint az a jövőbeni lehetőség, hogy eldöntheti, hogy mit szeretne azzal az idővel vagy pénzzel kezdeni. És szerintem az egész FIRE akár valakinek sikerül, akár nem, vagy csak részben sikerül, ezt a mindsetet akarja átadni, hogy igenis érdemes a jövőért élni, mert oké, hogy a jelenben történik sok minden, de a jövőben pedig van csomó lehetőség, amiről meg szerintem nem érdemes lemondani, csak azért, mert de én akkor is, mit tudom én, meg akarom venni ezt a jó cipőt, vagy szép ruhát, vagy akármi. Az nem ér annyit, mint az a lehetőség, hogy valaki azt mondja mondjuk egy rossz munkahelyen a főnökének, hogy bocs, de veled nem dolgozok többet, szia. Igen, egyébként pont a te történetedből is kihallottam ezt, hogy amikor neked volt ez az 5 hetes átmenet 2 munka között, akkor volt időd gondolkodni azon, hogy akkor oké, hogyan menjen tovább az életed, és végül is ebből született az a munkahely, ami iszonyat gyorsan közel tudott hozni téged a korai nyugdíjhoz, hogy ehhez kellett az, hogy te már korábban elindultál ezen az úton, és már volt egy olyan anyagi háttér mögötted, ami biztosította azt, hogy te 5 hétig tudj gondolkodni azon, hogy oké, a te életedben, ha jól értettem. És igen, hogyha az ember nem is éri el a FIRE-t, de ha egyáltalán megpróbálja, és legalább eddig eljut már, az is rengeteg lehetőséget tud talán megnyitni. Én is hasonlóan érzek az életemben, hogy néha nem vagyok FIRE, de azért eléggé komolyan megtakarítok, befektetek, és ez a szabadságfokot növeli folyamatosan, és ez mindenképp egy érték az életben. Igen, abszolút egyetértek. Szuper, hát szerintem ez tökéletes így záró gondolatnak. Köszönöm, hogy újra eljöttél az adásba, megosztottad az elmúlt 1 évet, meg tök érdekes témákról beszélgettünk, és csak hogy már itt beharangozzam az elkövetkezendő időszak adásait is. Itt Ádámmal, amikor beszélgettünk, olyan sok témát hozott volna még, meg írt le nekem, hogy mikről beszélne, hogy ezeket csokorba szedtük, és még 2 adás ki fog jönni. Úgyhogy a jövőben még nem tudjuk pontosan mikor, de veled akkor ezekről fogunk beszélgetni. Az már inkább egy ilyen kötetlenebb beszélgető stílusban fogjuk ezeket átbeszélni. És hát még egyszer köszönöm, hogy ennyire részletesen és transzparensen elmondtad, hogy nálad mi a helyzet, és úgy gondolom, hogy ez az adás is sokaknak nagyon hasznos lehet. Köszi a meghívást, és ahogy mondtad, folytatjuk. Igen. Sziasztok, és akkor, és ne felejtsetek el feliratkozni, lájkoljatok, kommenteljetek, tökre érdekelő nektek mi a gondolatotok erről az egész FIRE dologról, és ti hol tartotok benne. Sziasztok! Sziasztok!